Sziasztok, Ázsi vagyok! Ma egy olyan gyümölcsös pillecukor receptet mutatok meg nektek, amiben több a gyümölcs, mint a cukor. Tartsatok velem! Szükségünk lesz 200 g barackra, az lehet fagyasztott, lehet friss is, 20 g zselatinra és 8 deka cukorra. Fogunk egy edényt, beletesszük a barackot és a cukrot, és ezt elkezdjük főzni. Tehát közepes lángon feltesszük főni. Ez még levet fog ereszteni, főleg, hogy az enyém fagyasztott. Alacsony lángon körülbelül egy ilyen 5-8 percig főzzük így együtt, de legalább addig, amíg a víz felét el nem párologja. Szóval, ha kezd ilyen szirupos lenni, akkor elzárjuk a gázt alatta. Tehát, ha megvan a barackunk, akkor fél deciliter vizet öntök a zselatinra, és elkeverem, és hagyom 10 percig állni. Amíg a zselatin szivalkodik, addig a barackot átöntjük egy nagy tálba, és összeturmixoljuk, vagy megpürésítjük, kinek hogy tetszik jobban. Letelt a 10 perc, én ebben a barackos edényben melegítettem vizet, belerakom az üvegtálat, és szépen addig keverem, amíg a zselatin el nem olvad. Ha a zselatin szépen elolvadt, hozzáöntjük a barackhoz. És mielőtt elkezdjük felverni, előtte egy 20x30-as tepsit én már itt előkészítettem. És most már csak fel kell szépen verni. Amikor már elkezd így felvenni a habot, akkor van kész. Én ezt egyébként 9 percig vertem, most pedig kiöntöm a formába. Megpróbálom szépen eloszlatni. És mehet be a hűtőbe körülbelül 2-3 órára. Ha letelt a 2-3 óra, akkor szépen kibontjuk a papírból, leszedjük a hátuljáról is, majd pedig késsel felszeleteljük. Látni lehet, hogy milyen szép ruganyos lett. Elkészült ez a barackos pillecukor, ilyen szépen nyúlik, és ízre is nagyon finom barackos, úgyhogy ha szeretitek a pillecukrot, akkor ezt mindenképpen érdemes kipróbálnotok. Elkészíthetitek egyébként más gyümölccsel is, például eperrel. Ha tetszett a videó, akkor nyomjatok egy lájkot, iratkozzatok fel, és osszátok meg másokkal is. Köszönöm, hogy itt voltatok velem, szép napot, sziasztok!